Bemegyünk a Elfi nénihez, az hol van? Ez itt benn van, főz. Igen? Főz. Marika az idén élvetem a képíteni. Valami fölverőtárát Marika drága, így mi rólunk ilyen nagyon... Tessék? Így ahogy mi vagyunk. Nagyon szép, nagyon szép. Minden nagyon szép. Csak anyukám hagylás, hogy kicsit beszélgettek, és... Élvezem. Inkább a Béli bácsiról, inkább Marikám. Majd kimegyünk a kertbe, és akkor megyünk. Megmutassa, hogy hol van? Meg. Én leadom meg. És nem baj most, hogy a fiúk ott maradtak egyedül, hát. Nem, majd ők beszélgetnek, mert most egy kicsit nehéz nekik, mert a görögül beszélnek. Ők majd jó. Marika drága, most nem tudom, mennyire vagytok éhesek, azon gondolkoztam most, hogy egy szendvicset készítek nektek, hogy... Akármit tud, Mert tudod, Marika, most a levesem már kész van, de a rántott és csirkét. mindjárt rántott csirke kész, ez egy fél óra múlva. Ahogy akarja. Na most, de addig még egy pár flat legalábbis szendvicset készítek, jó? Jó van. Jó, készítek. A kert az nagyon szép, nagyon gyönyörű. Ez onnan túl van, tudod, onnan a sarok túl az a győzkerítés. Erre. Ha majd az utcára kimegyünk, esetleg onnan. Ja, kimegyünk. Hogyha esetleg onnan akarod, és itt van hátul egészről odáig. Gyere, Edith, fölveszlek a fénykép. Hol szálltatok meg? Hol álltunk meg? Nem, hol? Hát, az éjszakát hol fogjátok tölteni? Budapestbe. Budapestbe? Ja. Akkor ez itt van közelebb. És hogy nem volna szabad itt, hogy kint laknátok itt kint? Nem tudom, nem... ők azt mondták mi nekünk, hogy be kell menni Budapestbe, ott kell beírni, és nem kérdeztük, mert nem is tudtuk, hogy... Nem tudtam, hogy meget találunk, vagy mi lesz, vagy hogy lesz. Hát pedig azt kell azt igénybe venni, és akkor több költőpénzetek maradna, nem? Most itt nem Ferihegyre jöttetek repülőgéppel. Nem repül, kocsival jöttünk Görögországból. Görögországból. 20 óra volt a kocsival. 20 óra. 20 órát. Ott van nekem a kilókra, nem szeretnek. Ott van egy kilókrumpli, az nem elég? Egy kiló krumpli nem elég, ugye meg? Szedek én mindjárt. Hát ott van, várja, majd hozok ki mindjárt. Marika, szedek egy kis krumplit. Jó van. Na itt vannak a malackák, ilyenekkel foglalkozok-e? De most nincsen sok, most csak itt van 3 van ilyen kicsi. Ja. És akkor itt van 2 anya. Most szültek a kicsiket? Dehogy is, az még izébe, februárban. Ja. Ez majd augusztusban lesz neki kis malaccái. Igen. És azt a saját magának tartjátok meg, vagy eladjátok? No, most ugye le voltam az állammal szerződtetve, és akkor leadom. Ja. Úgyhogy exportra viszik 38 forintos árba kilóját. De most az idén fölmondtam ezt, nem akarok már tovább tudod Ja. kilódni. Marika, egy pillanatig én hozok Jó. egy asztalt ott a izének, egy másikat, jó? Nagyon gyönyörű a kert. Mindjárt szedek krumplit, jó? Pillanat. Tulajdonképpen nem egy nagy távolság Pestre bemenni. Hát én minden nap bejárok Pestre. És akkor az nem lenne rossz, hogyha itt lennétek ki. Ja, Nem? na, És itt van sokkal szebb, mint bent a Pesten. Persze, ott mindenhol csak az amit mindenhol van, ez a Ja. plaszter, mert az van mindenfel az. Nem, Paszkál, nem, az anyukáikkal megbeszéltük, hogy akkor kint maradnátok. És akkor innen, hogyha esetleg körül akartok nézni Budapesten, akkor innen reggel korán útnak indultok, és akkor délután megint hazajönnétek. Nem meg lehetne ezt beszélni az anyukáikkal. Ez ilyen felvevőgép? Igen. Igen. És milyen távolságban kell vele állni? Az anyának akarod hazavinni, megmutatni? Igen. És ő nem akart jönni az anya? Nagyon akarnak. Nagyon De akar. mostan ki is fogjuk küldni, nem akar, majd kiküldjük, mert nagyon szép itt, nagyon szép.
És nem... Inkább egy vidéken maradni, ha jó idő van, akkor itt tényleg egész más, mint bent Pesten. Ez egész nem egy odáig, Marika, ott az a 3 dióka, ott az zárja. Nagyon nagy telk az. Hát 400 négyzetben. Gyerekek, Marika, az anyi nem írt, mert mondtad, hogy kérdezik, kaptunk-e levelet Ja. az anyitól, de nem Nem írt ezek kaptam. szerint. Vagy nem jöhetett még ide a levél? Lehet nem ért ide, mert azt mondták, hogy biztos fognak írni. Igen. Anyukám nagyon fog örülni ennek. Igen. Ja. Micsoda nemzeti színű szallag, itt van a magyarok fel, álljak meg. Nem, jöjjön csak. Itt meddig van nyár, úgy jó idő? Ha, még eddig nem Viszont volt, még egy kicsit. mert majd szeptemberig. Szeptemberig? Igen. Szeptemberig. Mit akarok? Onnan esetleg, hogyha távolabbról akarsz, akkor a fenyő is benne van, ott az a nagy fenyő, hogyha akar, de rád bízom, szóval meg. Nagyon szép. Nem fogják elinni otthon, hogy ilyen szépség van Magyarországon mostan. Majd elmegyünk egyszer körútra Gombát megnézzük, jó? Jó van. De apukát különben tudja, hogy minek jár, hogy milyen szépség van. Ja, Meg anyukád is. de mégis, ha nem lássa, hogy a szemével az ember, akkor nem hiszi el Igen. könnyen. Nem gondoltam, hogy Magyarország milyen szép van, hogy ilyen szép mint. Én máshol nem igen voltam még az ország határán kívül. Mm. Jugoszláviában voltam, amikor még a hivatásos buvár voltam, és ott ilyen buzgárakhoz fóliákat fektettünk, de hát az csak annyi volt, hogy mentünk, meg jöttünk, szóval. Sok cseresznye van itt. Szeretitek, Marika? Nagyon, jó. Csak Már megért, vagy? ez megy, a cseresznye az már leért. Ez megy. Vegyek le? Kóstol csak milyen savanyú. Nagyon szép. Nagyon finom. De a cseresznye az már leért. Az, van még, azért tudok szedni. Úgyhogy most már azt a cefrébe szedem, tudod. Ja. Az a... Ez a Canon. Yeah.
És amikor beszél mindent, az fölvesz. Igen? Ja. Érdekes. Ó, de Everybody get it, yeah? Én nem szólok ezt. The glass in the pen. Nek egészségünkre. Egészség. Egészség. Hello. Én vastasok. Majd később ide mondta, jó? You don't drink? No, beer. Estére. To vradi. Este. Hey, before we're gonna sleep, yeah, good sleep. Igen, hogyha Gyuna, vezet, Gyuna akkor jalad, akkor baj van. nem szokott sose, hogy Ő nem vezet? viszik, hogyha vezet, Vezet akkor aztán. nem viszik. Australia plays it. Ausztráliában is megbüntetik, hogy elkapják. Ja. Ugye? Igen. Annyi sok barangó van, annyi sok baleset van ezekkel az itas vezetésekből, hogy rengeteg. Aztán ez ilyen törvényszerű nála, hogy ha vezet, akkor nem viszik. Akkor egyáltalán. A balsa ezt nadie pesca tu pujoto. Mm. Jó későre van az egész. Ma lehet, hogy jobb helyen órián belépni, hogy nálam voltak nőbben. Nem? Marikat és a fotózó. És anyuka miért nem jött? Majd kijönnek. Igen? Ja. Mikor jönnek? Ma meglátom, mostan kérdeztem, hogy a szeptemberben még jó idő van, Igen? akkor ma kiküldjük szeptember felé, de azt hiszem akkor már kezd hideg lenni, ugye? Nem, még jó idő. Még októberben is. Most azért Jól van. A inkább. papa is megy el Marinak? Látta? Mert akkor már elmegy a szépség, és nem lássák. Igen? Ősz is nagyon szép. Mm. Sárgulnak a levelek. De még akkor még az nem, még nagyon jó, még a szeptember. Persze. Jó, Még az igen, is október is, inkább már november, amikor majd Amit annyi szeptember voltunk Pécsén. Bizony milyen jó idő volt. Ezek a Marika akkor volt olyan 4-5 éves, amikor ők kimentek. Aranka meg hát azt hiszem 2 év különbség van, 2 kislánk között. És ezért nem látok hát. Van, Megnőttek, van, ami felnőttek van, lettek. a vonások az, ami még maradtak. Igen, igen, persze. Tienes que tu Jan vas. Marika, gyere már, egyél is. No caes, no, por litro. To prasi napravljeno u redu, Te ne? je prostado na igrištu. De most látni. Ja, hogy arra felére menjen, hogy föl tudom venni a fényképen. Hadd féljem ezzel a bénőben. Tessék el szembeállni. Így? Igen, de csinálja, mert fölveszi, ahogy csinálja. Time. Tienes que no na para María, después te das Jól megy. Csak ez most tudod fordítva van. Ja. Ellenkező. Prije olajci kanene, panta, katemera. Caramba. Most hány éve van bent itt a víz hogy Tavaly november Pero óta. trabajo bien. Addig úgy Ne. húztam én is. exi minizek van. Egy éve. Enakron. Az ott nehéz akkor, ugye, hogy minden nap azt csinálni. És úgy avval locsotátok a kertet is? Ritkán. Igen. Ritkán. Spanyát, Mert elég volt a jószágoknak fölhúzni csak annyit. De most már vezetékes víz van. Most már jó. Be van kötve, csak van, lehet locsolni vele. Igen. 1 perc alatt szoktam fölhúzni egy vödörre. Prije ne nalepto, 1 perc alatt. Eh, ke to pirito De ne. volt rajta egy nagy 18 literes vödör, én avval húztam. De víz most nem jó idő, ugye? Ah, Nem sok idő. egy éve nem húztam. Scambi, María. A to si tora denna. Elvittem, majd elvitte Ján. Jó, csak fogom menni. Bora, María. Fogom. Ki kell rögzíteni. Jó. Jézus már. Tessék! Felix, pues, María, tu padre. Primero, pues.
Eredj apukám minden, no? Put the flash in the dike. Put the dike. Nem jön neki nagy. Jó, de nagyon veszélyes dolgok vannak itt, nagyon veszélyes. Szervusz, ez veszélyesen a dolog. Nagyon. Messze. Jó, készítsétek. Nem jön neki. Rögtön látod, vigyázz, hát, hogy te vagy, ha érjen. Kuulta vähän? Mindjárt lesz kár. Tässä nämä pikantimallinen kysymään maksaa. Szóljon valamit bele, és akkor anyukám majd Ez hallja. a Klárinak? Klárikának, Együtt jártunk persze. iskolába esetleg. Sok, együtt jártam vele iskolában, körülbelül negyedikbe, a Gombai iskolába. Sok puszit küldök neki, szeretettel. Szeretném megölelni, Majd hamarabb jön majd. Jaj, nem vigyétek, jön. Ez a bor ebből készül. Ribizli. Minden van szép. Ribizli. Ribizli. Nem ismeri? A Azt mondja, hogy soha nem vannak olyan. Nem látok Azt mondta, hogy Kóstolod meg? Kóstolod meg? Ausztráliában van. Meg kell most. Nem, meg kell ott Várjál. Prepina plenone. Moment, Fermetes. Nem, Dit heeft een klein. Hát akkor nem. majd szedik én onnan, ahol esetleg nem érte semmi se. most ez ennek a bora. Igen, ez a ribizli volt. Igen, sokat nőfogyasztottak. Tokkas köveni. Olyan finom édes. Mama, tessék leülni ide. Ó, főzöm a kávét, majd mindjárt meg. Hát egészségetek. Egészségül. Egész. Akkor lemarad. Meglepetés. Apukámat meg anyukámat ismeri? Anyukát csak. Igen? Anyukát ismerem, igen. Az apa az pesti fiú volt. Ismerik én is engemet. Hát egy utcában laktunk mi az animékkal. Azt hiszem korkülönbség van közöttünk.